Kedves egybegyűltek! Azért jöttünk most ide, mert egy örömteli esemény fog következni. Ez az ifjú pár egymáshoz láncolta a sorsát, egybeköti, és az hátralévő életét egymással próbálja. Meg is kérdezem rögtön. Vőlegény, akarod-e hitvesedül az itt megjelent pingvint? Akarom. Kedves pingvin, akarod-e férjedül az itt megjelent vőlegény? Akarom. Igen. Akkor én most titeket ezennel házastársakká nyilvánítanak. Csókolj meg! Szaporodjatok és sokasodjatok, de ne így kezdjétek el. Sok boldogságot. Nem bírok magam már, szeretem! Irány a konyha! Rész! Alkatrész! Rész! Alkatrész! Rész! Alkatrész! Rész! Alkatrész! Hivatalos vagyok oda én is, nem mennék, ha százszor üzennék. Az utcánkban nagy az esemény, tömény a fény, a lényeg, hogy szóljon az ének. A bűnfék kemény, de mi beszédnek nem sok az alja. Ő a veszélynek, nincs kitéve, hol a csupasz rímek, átható rémek, kínos kélyek, bortól átgatott tervének, ellentmondva minden elvének. Lakodalom van a mi utcánkban, férjez megy a falu legszebb lánya. Hivatalos vagyok oda én is, nem mennék, ha százszor üzennék is. Hivatalos vagyok oda